Folytassuk az előadásokat. A most következő előadó 2 egyetemi diplomával rendelkezik, élelmiszermérnök és mérnök-tanári szakon végzett. Vezetőbeosztásban dolgozott egy linzerüzemben 12 évig, és néhány héttel ezelőtt egy nagyon komoly döntést hozott, felmondott. Saját döntéséből az FLP háttere miatt. 2 kiskorú gyereket egyedül neveli, túl van egy válláson, és közvetve az üzlet révén megtalálta a jövendőbeliét, akivel közösen tervezik a jövőt. Nem csak lelkesedéssel, hanem szakmai hozzáértéssel is építi az üzletet. Csapata folyamatosan növekszik, bejárt egy olyan utat ebben az üzletben, ami mindenki számára példaértékű. Hajlandó megfizetni az árát ennek az életformának. Saját tapasztalatairól fog ma nektek beszélni, minősült opátiára, és már a csapataiból is minősültek erre a programra. Célja ebben az üzleti évben az Eagle Manageri szint, Cancún, és az autóösztönző. A legfontosabb célja az, hogy minél több embert juttasson ki Opátiába. Volt szerencsém őt az életútját hallani, és egy fantasztikus előadás fog ma következni. Szerintem mindenki számára nagyon értékes lesz. Az előadásának a címe a nehézségek nagy haszna. Fogadjátok nagyon-nagyon nagy szeretettel egy új menedzsert, Virányi Szilviát. Sziasztok! Óriási megtiszteltetés itt állni, és köszönöm dr. Miles Sándornak a felkérést, hogy alkalmasnak talált erre, hogy friss menedzserként bemutatkozzam. És Rexnek szeretném megköszönni, és így messziről üzenni, hogy ilyen nagyot álmodott, és ennek az álomnak részesé lehetünk mindannyian, és hogyha elsőként vagy itt, vagy először vagy itt, akkor próbáld ki, mert ennek az álomnak részese lenni egy nagyon-nagyon jó dolog, úgyhogy köszönjük Rexnek. Miles Sándoron kívül szeretném megköszönni az egész vezetésnek, Lenkei Péternek és a területigazgatóknak is a munkájukat, illetve az országigazgatóknak is, akik nem Magyarországon dolgoznak, mert ők mind azon vannak, hogy a mi munkánk egyszerűbb legyen, és nekünk jobb legyen, a mi vállunkról veszik le a terhet. Ez egy óriási ajándék nekünk. Köszönöm szépen Berkics Miklósnak, hogy az alsó vonalában lehetek, és illetve azt, hogy a kisfiamnak egyik álma volt, hogy Berkics Miklóssal fotózkodhasson, úgyhogy itt ezt láttátok a képeken. És Herman Teréziát is szeretném megemlíteni, aki a felső vonalam. Személyesen még nem nagyon ismerjük egymást, egyszer találkoztunk, viszont nagyon fölnézek rá, mert a régióban az egyetlen Eagle Soaring és hölgyként, tehát ez egy fontos dolog, nyilván tudok vele azonosulni nőként. És akkor így visszafele Rex Alex az, aki a jogdíjas élet megtestesítője és a csapatunk vezetője, és nagyon hálás vagyok neki azért a bölcsességért és azért a szaktudásért, ami a csapatunknak gyakorlatilag az alapot adja, illetve az a szeretet, amivel összetartja a csapatunkat. És Nagy Ádám Belényi Brigitta, őket is láttátok, most újra nagy dolgot tettek le az asztalra, tehát példaértékűek így számomra is. Ők családban építik az üzletet, és teljesen hitelesen, tehát abszolút, hogyha valaki családos, akkor érdemes ezen elgondolkodni, hogy ez az a cég, ami a családokat emeli föl, mert ugye az emelem erről szól, hogy saját magadat is, és a családodat is, és más embereket is felemelsz. És akinek örök hála, és az utolsó kép Király Krisztina, ővele kereken 4 éve írtuk alá a csatlakozási papírt, úgyhogy ez egy ilyen születésnap, hogy boldog születésnapot a Forevernek is Magyarországon, és 4 éve van szerencsém a cég partnereként itt lenni. Úgyhogy nem volt olyan egyszerű ez az út, és nagyon hálás vagyok Krisztinának, hogy minden kétségemet eloszlattam, mert volt egy pár. Tehát, hogyha valaki kétkedik, akár már elérte egy bizonyos szintet, és még mindig nem biztos benne, érdemes utána menni az infónak, és még tovább kérdezni, és benézni a falak mögé. Nagyon hálás vagyok, hogy ő tényleg megígérte, hogy végigvezeted ezen az úton, és azóta is fogja a kezem. Mindent tőle tanulhatok, és tényleg az emberi hozzáállás, erre majd utalok, ez nagyon-nagyon fontos volt számomra. Amúgy a Forever 2 helyről talált meg, 2 nap különbséggel, ez is érdekes szituáció volt.
Nyilván nehéz volt a döntés, mert a másik egy családi vonal lett volna. Ezt még nyilvánosan soha nem meséltem el, viszont látszott a képeken az úriember, és én tudom, hogy benne van egyébként az üzlet, tehát csak ki kellene hozni magából, el kellene hinnie, hogy ugye Gideófalvi Attila is zseniálisan a Hit CD-jén erről beszél. Nekem sem ment ez olyan könnyen, nem véletlenül volt hosszú az út. Krisztinával leültünk, és volt egy olyan mondata, hogy nem akkor ássuk a kutat, amikor megszomjazunk. Ez akkor tök jónak tűnt, viszont nem értettem, és nem éreztem még a bőrömön annyira. Akkor kerek család volt még, tehát nem váltunk el egyebek, és tényleg úgy nekem nem volt olyan nagyon kirívó dolog, hogy miért kezdeném az üzletet, de egy nagy kérdőjel volt bennem, és azt mondtam, hogy nézzük meg közelebbről, és léptem egyet. Mert ez kellett hozzá egyedül, csak a nyitottság, hogy megnézzem, illetve azt a gárdát, akivel ő dolgozott, és abszolút hitelesek voltak, mint említettem is. Úgyhogy akkor belevágtunk üzletben, gondolkodtam mindenképpen. 2 hónap alatt elértük a supervisory szintet. Ez nyilván Krisztina szaktudásának volt köszönhető, mert az elején az ember nem nagyon van még képbe. Megkaptuk a Porecsi utat is, ezt sem hittem el, tehát hogyha 2 kec, akkor üzenem, hogy amit a cég megígér, az biztos, hogy be fogja tartani. Tényleg ez az a cég, ami a mai világban is a tisztesség, a becsület és az értékek még egyszerűen itt vannak. Úgyhogy ha nem érzed jól magad ott, ahol vagy, akkor mindenképpen ide tedd le a voksodat, mert egyszerűen olyan dolgokat kapunk itt, amíg csak előre visznek. Aztán utána jött nem sokára a vállás. Hát nem volt szintén egyszerű. Aki túl van rajta, nyilván tudja, nem muszáj vele azonosulni, sőt, aki házasságban él, azt mondom, hogy inkább próbálják azt megtartani, mert nyilván, hogyha egyszer igen mondtál valakinek, akkor az valamiért megtörtént, tehát menjetek vissza és nézzétek meg, hogy mi is volt az igen, mert mindent helyre lehet hozni. Hát én akkor nem voltam túl aktív abban az időszakban, nyilván megvoltak a körülmények, ez akár kifogás is lehetett. Valószínűleg nem voltam kész az üzletre, és sok mindent megéltünk abban az időszakban Krisztinával, tehát nem csak üzletileg számíthattam rá, hanem tényleg így emberi hozzáállásban is nagyon sok minden történt ebben az időszakban. Tényleg a nehézségek nem véletlenül jönnek az életedbe. Az emberi hozzáállásról annyit, hogy Krisztinának se volt egyszerű pont az az időszak, egy elég komoly egészségi kihíváson ment keresztül, és amikor egy tényleg nagyon komoly műtét után kijött a kórházból, persze mi csináltuk a dolgunkat, ugye supervisor voltam, azt mondta, hogy ő aznap délután jön Szonyára, és azt mondtam, hogy hát ne, azért ezt nem kellene, de jött. Tehát a szponzorodra számíthatsz, és hogyha nem haladsz, az nem biztos, hogy az ő problémája, mert ez általában inkább belőlünk jön ki, hogyha valamiért nem haladunk, úgyhogy magunkba kellene egy picit nézni. Úgyhogy tényleg ezért is azt mondom, hogy a világ legjobb szponzorát kaptam, köszönöm Krisztina. És a gyerekeim hozzáállása is egyébként nagyon-nagyon érdekes volt, mert ugye ott maradtunk 3-an, hát nem volt minden rendben, voltak félelmeim, ezeket érdemes legyőzni amúgy, majd erről egy picit még esetleg beszélek. A lényeg annyi, hogy a gyerekeim is úgy benne voltak ebben az egész szituba, és hát még amikor családban éltünk, a férjemmel együtt építettük az üzletet, akkor édesapjuk ígérte meg nekik azt, hogy majd egyszer elmegyünk delfinekkel úszni. És amikor megtörtént, ami megtörtént, elég sok idő eltelt, a lányom olyan letörtem, megkérdezte, hogy akkor nem megyünk, anya. És akkor mondtam neki, hogy láttam, hogy a gyereknek ez nem csak maga a szitu csalódás, meg az egész, hogy összetört az életünk, és mondtam neki, hogy tudod mit, akkor elmegyünk majd 3-an. A gyereknek visszaadtam a hitét, és ez így bennem is volt, viszont valahogy úgy nem haladtunk előre a történettel, és hogy miért is csináltam meg az üzletet, ugye azt mondják, hogy pénzért nem fogod megcsinálni, és ez valóban így van. Tehát, hogyha te azért jöttél, nyilván mindenki pénzből él, meg mindenkinek jól jön, de útközben változnod kell ehhez a történethez, és tavaly nyár végén történt az, amikor, hát vannak ugye államtolvajok, biztos találkoztatok ti is velük, a lányomnak azt mondta valaki, hogy a limuzin is, illetve a delfinekkel úszás is egy kamu.
Hát megint csak összetörött, de darabjaira a lányom, és kérdeztem, hogy mi a baj. Nagyon nehezen nyílik meg, ilyen szinten keveset beszél. Végülis elmondta, hogy akkor ez csak egy kamu. És akkor megkérdeztem, hogy te kinek hiszel? Hát anya, én szeretnék neked, és kínlódott a gyerek. Akkor így gomboc lett a gyomromban, és azt mondtam, hogy tudod mit? Elmegyünk, és írunk egy képeslapot annak, aki ezt mondta, külön neki címezve, és ráírjuk, hogy ez nem kamu. És a gyerekem kiegyenesedett, a szeme megtelt fénnyel, és egyszerűen akkor azt mondtam, hogy na, akkor most. Hát nyilván láttátok, hogy utána jöttek a körülmények, a nehézségek, tehát a döntéshez képest azért 2 autóbaleset, 2 hónap, 2 szintlépés, nem volt egyszerű, viszont amit ugye sokszor mondanak, hogy ha a miérted elég erős, a hogyan jön magától. Tehát ezt a miértet talált ki, és tuti, hogy meg lesz a történet. Úgyhogy örülök, hogy így a gyerekem gyakorlatilag kihozta belőlem, és amit így tanultam az üzletépítés folyamán, főleg magamról, hogy sokszor tényleg így a semmiből kell fölhozni magunkat, és a hozzáállás tényleg nagyon fontos, amit ugye említettem, hogy Krisztina is azért, és tényleg nagy köszönet neki, mondhatta volna azt, hogy ő még felépül, viszont nem. Ott volt, és csináltuk együtt, és köszönöm, hogy hitt bennem. Egyébként bármilyen nehézség van az életedben, az azért van, hogy te erősebbé válj. Minden nehézségben, hogy itt nagyon jó a könyv, aki nem olvasta, ajánlom. Nekem nagyon sokat jelentett, mert azért elég sok nehézség volt ebben az időszakban, hogy minden fájdalom, minden gond, minden baj, minden probléma magában hordozza a vele egyenértékű jótétemény csíráját. Nyilván ezt hinni kell, és ami fontos, hogy ne az önsajnálatba mondhatni fetrengjünk. Tehát ami fontos, ez a hozzáállás, hogy gyakorlatilag az érzelmeinknek idézőjelben csapjunk oda, mert persze egyszerűbb bebújni egy sötét sarokba, és akkor sajnálni magunkat, meg majd lesz valahogy, vagy majd is jön a sült galamb. Hát elárulom, ne várjatok rám, mert nem fog jönni, mivel megsült. Tehát nekünk kell tenni, és elsősorban magunkban kell változni és változtatni. Tényleg, hogy amit én is láttam, hogy a nehézségek azért vannak, hogy a bennük rejlő lehetőségeket meglássuk, és például Konfucius mondta azt, hogy minden 2 dologból indul ki, a fájdalom és a szeretet az, ami hatalmas energiákat és eredményeket képes kihozni, és ez azért az én esetemben tényleg így mondhatni, hogy egyrészt ugye a szeretet a lányom felé, másrészt azért volt 1-2 mélysebb bennem, amit helyére kellett rakni, és minden problémába ezt tapasztaltam, egy ajándék van becsomagolva. Minél nagyobb ez a probléma, annál nagyobb a benne lévő ajándék. Az a kérdés, hogy te azt nézed, hogy most itt ez a probléma, és elbújsz, elfutsz, kikerülöd, bezárkózol, teljesen mindegy, vagy pedig azt mondod, hogy oké, fölvállalom a felelősséget. Úgy döntök, hogy megnézem, szembe megyek vele. Ha te szembe fogsz vele menni, akkor erősödni fogsz. Gyakorlatilag én legalábbis magamról beszélhetek, fölnőttem. Nem voltam mindig felnőtt, hiába papírügyileg azért már ott volt a dolog, és olyan értékek, olyan ajándékok jönnek ki, hogyha átmászol ezeken a hegyeken mondjuk, amiket nem is sejtesz, hogy egyszerűen így lettél teremtve, hogy benned vannak. Nagyon sok erő, nagyon sok szeretet lehet benned. Hát ami fontos még, hogy kérj segítséget. Egyébként nagyon büszke vagyok arra a csapatra, akik most is itt vannak, mert nyilván ez egy döntés szintén, és fel kell vállalni a döntésünk tehát minden döntésünk felelősségét, mert ők azok az emberek, akik úgy döntöttek, hogy fölvállalják az életük felelősségét, és nem mutogatnak a szomszédra, a szülőkre, a politikai rendszer, stb., hanem egyszerűen azt mondja, hogy igen, én szeretném. És itt emelném ki azt is, ami így gyakorlatilag az én mondhatni szlogenem, hogy a rendezvény maga a véráram. Tehát aki most itt van, annak gratulálok, mert ha lekapcsolod magad erről a rendezvény véráramról, akkor egyszerűen saját magad kapcsoltad le a véráramról. Nyilván, hogyha önmagunkban gondolkodunk, hogyha nincs véráramlás, akkor mi a vége. Tehát az, aki úgy döntött, hogy ma itt van, az már egy lépést tett afelé, hogy haladjon. Segítséget kell kérni, ez a
munka, ez csapatban zajlik, le kell tenni az egót. Nekem sem ment olyan egyszerűen, mindig elfogadjam, hogy mit kell és hogyan kell. Nyilván az ember megpróbál zsákutcákba bemenni, utána jössz rá, hogy zsákutca. Ha a szponzorod mond valamit, akkor azt érdemes betartani, és csapatmunka van. Tehát ez fölfele, lefele, ha egy cél van, gyerekek, akkor oda kell tenni magunkat. Ez a családban is egyébként, ezt a gyerekeim is tudják, úgyhogy az üzletben is. Ami fontos még, hogy mindig azon járjon az eszed, amit el akarsz érni. Nagyon sok ember, és nekem is volt egy ilyen időszakom, szerencsére elég rég, olyan dolgokon gondolkodnak, hogy mi a gond, mi a baj, mi a probléma. És zseniális egyébként, hogyha a problémát az öklödnek tekinted, és ide teszed, akár próbáljátok ki, akkor mit látsz? Csak a problémádat fogod látni, és egyszerűen nem lesz meg a megoldás, mert annyira feledkezel ebbe, és annyira nem lesz kilátás, viszont ha ezt eltávolítod, ott van a probléma. Tehát azért tudom, mert ezt csináltam azért ott a vállásosdiba elég sokáig, és hát volt egy-két probléma mindenféle szinten, de az a lényeg, hogy eltolod magadtól, valahol a kilátásban a megoldás is ott lesz, és ez szintén megfordítva, nem mindegy, hogy mire fókuszálsz. Tehát arra fókuszálj, amit el akarsz érni, és például erre egy nagyon zseniális történet Dávid és Góliát. Én így nem hallottam még, hogy miért is volt az, hogy egy 13 éves picitermetű fiú legyőzte az óriást, azért már ígértek neki valamit. Azt ígérték, hogy megkapja a hercegnő kezét. És ő nem azt nézte, hogy ott van az az óriás, hanem arra gondolt, hogy mit fog megkapni, hogyha legyőzi ezt az óriást. Úgyhogy ezt érdemes így az életetekbe beépíteni mindenképpen. Emellett nyilván kell hozzá egy tiszta szív és egy hit is. Ami még fontos, hogy tényleg a szív teljességéből szól a száj. A szívedből fogsz egyébként erőt meríteni mindenhez, és soha nem mondj ki olyat, ami a negatív irányba visz. Tehát, hogyha nagyon sötét van, akkor is mindig arra fókuszálj, amit el akarsz érni. És akármilyen nagy probléma van, akkor is azt nézd, hogy mit szeretnél elérni, csak arra gondolj, nehéz egyébként, de csak arra gondolj, csak azt mondd ki a szádon, és ugye ez az üzlethez is fontos a hit, hogy egyszerűen csak a hit beszéde jöjjön ki, nincs még meg az a szín, de tudod, hogy el fogod érni, akkor csak azt mondd, és erre egy jó példa, ugye, mint említette az Ancsa, hogy az üzlet egyébként mindent megad, így közvetlen az üzleten keresztül ismertem meg a jövendőbeli férjemet, és kaptam egy-két olyan dolgot, hogy biztos, hogy 2 gyerekkel elváltam, nem kell ez senkinek. Tehát azért jönnek a negatívok, nem csak az üzletben, a magánéletben is. Ezeket meg sem hallottam. Én mindig tudtam, és kitartottam hittel abban, hogy igenis, és jár a kárpótlás, és ezt meg fogod kapni életed bármely területén, hogyha hiszel benne. Amikor úgy érzed, hogy padlón vagy, akkor mindenképpen állj fel, és nézz előre, nézz fölfelé, és légy hálás. Tehát ez szintén nagyon fontos volt nekem, hogy a hála. Amúgy is próbáltam úgy gondolkodni, viszont hálát kell adni azért is, hogy egyszerűen ma reggel fölébredhettünk. Mert nem minden ember ébredt föl ma reggel. Hálát kell azért is adni, hogy véráramlik az ereinkben, és hogy tudunk egyáltalán beszélni. Tehát bármiért hálát adhatsz, és gyakorlatilag a hálás szíva az áldások autósztrádáját fogja még megnyitni előtted. Tehát mindig örülj annak, ami van, és egyszerűen gyakorlatilag így kinyílik az egész, és kapsz egy autópályát. A megfelelési kényszereket is le kellett raknom, volt egy pár, nyilván nem véletlenül. Krisztina szintén azt mondta, hogy azt tanítjuk az embereknek, amit a szülők és az iskola nem tanított meg nekik. Nem kell megfelelni, elsősorban szeresd magadat. Az álmaidnak nincs lejárati ideje, vegyél egy tiszta lapot, akár ma. Teljesen mindegy, sose vádold magad, követünk el hibákat, de ebből is tanulunk. És bármilyen úton elindulsz, hogyha tudod a miértedet, akkor biztos, hogy meg lesz a hogyan. Erről már beszéltem. És tényleg egyszerűen tartsátok meg azt a hiteteket, hogyha valamit el akartok érni, bármilyen célt, az biztos, hogy meg lesz. És még annyi így záró mondatként, hogy ami engem nagyon megfogott, hogy valószínűleg Isten nem azért helyezett minket erre a világra, hogy együnk, igyunk, szeretkezzünk. Egyébként ezt egy hanganyagban hallottam, és utána meghalljunk, mert erre egy kutya is képes. Azért vagyunk itt,
hogy értéket termeljünk, hogy szeressünk. Ne féljetek szeretni, ne féljetek kimutatni az érzéseiteket, és egyszerűen értéket kell előállítani saját magad életében, a családodéban és máséban is. És nagyon szépen köszönöm még egyszer a felkérést dr. Miles Sándornak.